Új gyermekhoszpisz házat épít a gyógyíthatatlan betegségben szenvedő gyermekek ellátásával foglalkozó Szemenfénye Alapítvány. A 450 milliós beruházás Romonyán valósul meg. A tervek szerint a központ 1 év múlva már betegeket tud fogadni. A megye egyik legszebb völgyéről beszélünk. Az 1300-1400 négyzetméteres épület Romonya határában épül fel. A területhez egy 20 000 négyzetméteres park is tartozik. Az önkormányzatot a Szemenfénye Alapítvány kereste meg. Mi ezen az alkalmon kaptuk, nem is talán épp azért, hogy ezt a területet magas áron értékesítsük, hanem azért, hogy nagyon-nagyon támogathatónak tartottuk az ő céljaikat itt a gyerekekkel való foglalkozás kapcsán. A tervek már elkészültek, a beruházás 450 millió forintba kerül, ebből 400 milliót egy nemzetközi pályázat segítségével szerezhet meg az alapítvány. Döntés heteken belül várható. Ez lesz az ápolási részleg az egész, ez meg a gyász, meg a szülői, meg az étkező, ilyen közösségi. A központban 8 gyermek és 6 fiatal felnőtt ellátására lesz lehetőség. Az eddigieknél több kezelést, például hidro, játék, gyógy, zene és fényterápiát vehetnek igénybe a betegek. Ami nagyon nagy lehetőség lesz ebben az épületben, azon túl, hogy egy rekreációs zöldövezeti környezetben lesz, az az, hogy végre tudjuk biztosítani azt az igazi minőségi időt, életminőséget a családoknak, amit a közösségi terek használata jelent. Az új gyermekhoszpisz ház 2016 első felében már fogadhat betegeket. A központ mintegy 20 helybélinek adhat munkát.